Egy ház Istennek. A mai üzenetünk a következő. Azzal is imádom Istent, hogy felajánlom neki ajándékaimat. Az aranyszöveg. Mózes második könyve, 25. fejezet, 8. verse. És készítsenek nekem szent hajlékot, hogy ő közöttük lakozzam. Mi az, amihez a legjobban ragaszkodsz? Egy játék? Egy könyv? Vagy talán egy házi állat? Mit éreznél, ha meg kellene osztanod valakivel? Mit éreznél, ha a lelkész azt mondaná neked, hogy legközelebb hozd magaddal a gyülekezetbe, és ajándékozd oda Istennek? Az izraeliták minden nap megtapasztalták Isten jelenlétét. Amikor látták a felhőt, amely napközben vezette őket, eszükbe jutott, hogy Isten velük van. Minden éjjel látták a tűzoszlopot, és érezték Isten jelenlétének melegségét. De valami még mindig hiányzott nekik. Szükségük volt egy különleges helyre, ahol találkozhatnak Istennel, és Isten is találkozni akart velük egy ilyen helyen. Azt akarta, hogy a zsidók tudatában legyenek annak, hogy ő mindig közöttük van, és bármikor imádhatják őt. Isten azt akarta, hogy legyen egy háza az izraeliták táborában. Az Úr tudta, hogy ez a ház milyen kell legyen. Át is adta Mózesnek a tervet, aminek alapján a zsidók el tudják készíteni. Így Mózes pontosan tudta, hogy mit kell tennie. Isten ezt mondta Mózesnek: mondd meg az izraelitáknak, hogy ők is hozzájárulhatnak házam építéséhez. Aki akarja, elhozhatja ajándékait, de senki ne érezze ezt kényszernek. Mindenki csak annyit adjon, amennyit akar és amennyit tud. Nem akarom, hogy valaki is kényszerítve érezze magát. Nekem nem az a fontos, hogy az emberek mennyit adnak, hanem az, hogy örömmel adják. Az izraeliták meg fogják tőled kérdezni, hogy mennyit adjanak. Mondd nekik, hogy szükség van különleges anyagokra is, aranyra, ezüstre és rézre. Ezekből a fémekből fognak készülni a bútorok. Ha fát hoznak, az csak is akác legyen, mert ez elég kemény, hogy kibírja a meleget nappal és a hideget éjszaka a sivatagban. Az én házam színes lesz. Hozzanak az emberek fonott gyapjút, amelyek kék, lila és megyszínűek legyenek. Szükségetek lesz továbbá vászonra, állatbőrökre, hogy elkészíthessétek szent házam falait. Kérd meg az izraelitákat, hogy hozzanak még vékony lent, kecskebőröket, vörösre festett kosbőröket és fóka vagy tengeri tehénbőröket. A házamban világosság kell legyen, ezért gyújtsatok olívaolajat, egyes szertartások lebonyolításához szükségetek lesz illatszerekre és tömjönre. El fogom magyarázni, hogy hogyan kell ezeket használjátok. Hasonlóképpen szükségetek lesz ónix kőre és más drága kövekre, amikor el fogjátok készíteni a papok különleges ruházatát. Az izraeliták közül sokan örömmel elhozták azokat az ékszereket és értékes dolgaikat, amiket kaptak az egyiptomiaktól, mielőtt eljöttek volna Egyiptomból. Ahelyett, hogy megtartották volna a kincseket, az izraeliták szívesebben adták Mózesnek, hogy használja fel Isten házának építésére. Odaadták Istennek legszebb és legdrágább dolgaikat. Az Isten sátora lesz a legszebb az egész táborban. Az izraeliták látták Isten hatalmát, ismerték tervét és imádni, dicsőíteni akarták őt egy különleges helyen és különleges módon. Mi is ugyanúgy dicsőíthetjük és imádhatjuk Istent ma. Isten alkalmat ad gyermekei számára, hogy felajánlják neki ajándékait. Ő azt akarja, hogy ezt örömmel tegyük, ahogyan az izraeliták is tették.